A gyilkosság ugyanis ember és népgyűlölettel kezdődik. János apostol szerint, aki gyűlöli embertársát, az embergyilkos. A náci nyilas vérkorszak pedig arra tanít bennünket, hogy komolyan kell venni azokat a szervezeteket, amelyek bizonyos etnikumokkal, vallási közösségekkel szembeni gyűlöletre alapozva akarják megragadni a hatalmat. E kóros jelenséget nem lehet elbagatelizálni, semmibe venni. Ahogy erre egy bibliai elv is figyelmeztet. Egy kis kovász az egész tésztát megkeleszti. Vagyis Magyarország csak akkor lesz képes megfelelő lendületet venni és kilábalni a válság következményeiből, ha kiveti magából az antiszemita, rasszista, nacionalista gyűlölködés kovászát. Ezt nekünk, magyaroknak kell megtennünk. Ezt követeli a lelkiismeretünk, ezt várja a civilizált világ, ezt senki sem fogja helyettünk elvégezni. Nem könnyű feladat. A Jobbik és gárdája mély konfliktusokat generálhat magyar és magyar ember között, megmérgezheti hazánk és szomszédos országok viszonyát, olyan nemzetközi politikai gazdasági elszigeteltségbe szoríthatja be Magyarországot, aminek negatív következményeihez képest jelenlegi gondjaink eltörpülnek. A magyar társadalom betegségeinek leküzdéséhez szükséges vakcinát nekünk kell beadni, nekünk, akik következetesen és egyértelműen szembeállunk a fasisztai törekvésekkel. Olyan Magyarországot szeretnénk, ahol tisztelet övez minden törvénykövető polgárt, vallási és etnikai hovatartozásától függetlenül. Nagyra értékeljük a hazai zsidó közösség több mint 1000 éves nemzetünk fennmaradása, megújulása, fejlődése érdekében tett erőfeszítéseit. A magyar zsidó közösség különleges. Emberi nagyságokkal áldotta meg Magyarországot és a világot, akikre joggal emlékezünk büszkeséggel. Tisztelt Hölgyeim és Uraim! Szeretném felhívni figyelmüket egyre erősödő Izrael ellenességre is. Az antiszemitizmus legújabb formájára. Izrael létezése rendkívüli jelentőséggel bír. Fontosnak tartjuk, hogy Izrael olyan erős állam maradjon, amelyik biztosítja az ott is diaszporában élő, a történelem során szinte folyamatosan fizikai létezésükben fenyegetett zsidók biztonságát és ellenségeik pusztító szándékával szembeni védelmüket. Keresztényként feladatunknak tekintjük a zsidó-keresztény civilizáció értékeinek a megőrzését, képviseletét. Ebben pedig Izrael egyre meghatározóbb szerepet tölt be, hiszen védelmezi, építi a bibliai helyszíneket, biztosítja és egyre magasabb színvonalon segíti minden nemzet fiait, hogy a zsidó-keresztény kinyilatkoztatás történetiségének hitelességét eredeti helyszínen tanulmányozhassák. Magyarország és Izrael politikai, kulturális, gazdasági együttműködéséhez a hazai antiszemiták egyre ellenségesebben viszonyulnak. Rendszeresen olyan iszlamista körökből származó sztereotípiákkal vádaskodnak, ahol Adolf Hitler Mein Kampfja vagy Zion bölcsének jegyzőkönyve a legnépszerűbb olvasmány. Irán nukleáris törekvése tényleges veszélyt jelent az egész világra, különösen Izraelre. Ahmadinejad iráni elnök Izrael legnagyobb ellensége ma. A Jobbik és gárdája antiszemita és Izrael ellenes mozgalom. Egyik legerősebb külföldi támaszuk a saját ellenzékét is könyörtelen kegyetlenséggel elnyomó iráni elnök személyéhez és rezsimjéhez köthető. Azok a politikusok, akik Irán részéről megnyilvánuló fenyegetettséggel és a hazai szélsőséges mozgalmak támogatásában való részvételével szemben a vakság politikáját választották, súlyos hibát követnek el.
Hasonló politikai felelősségük van, mint a 30-as évek vezető európai politikusainak, akik nem voltak hajlandóak Hitler és a nácizmus jelentette veszélyekkel szembenézni. Mi magyarok és európaiak szeretnénk békében élni az izraeliekkel, ahogy számos arab országgal is. Ám az olajfüggőség ellenére sem hagyhatjuk figyelmen kívül, hogy míg a világ vezetői a békéről és leszerelésről beszélnek, addig Irán egyre közelebb kerül ahhoz, hogy atombombával rendelkezzen. A perzsák vallás és politikai vezetői egységesen vallják, hogy Izraelt el kell törölni a térképről. Az életmenetében való részvételemnek idén ez adja az egyik nyomós okát. Ha már a történelmi múltat nem tudjuk megváltoztatni, tegyünk meg mindent azért, hogy legalább ne ismételjük meg. Tegyünk meg mindent azért, hogy zsidók és romák és más kisebbségekhez tartozó honfitársaink félelem nélkül szabadon élhessenek és boldoguljanak hazánkban. Izrael pedig a zsidók számára ne egy újabb haláltábor, ne egy újabb tömegsér legyen, hanem az ősi és örökérvényű ígéretnek megfelelően tejjel és mézzel folyó föld és szabad, biztonságos haza. Köszönöm a figyelmüket!